Dicsértessék a Jézus Krisztus! A Ferences templom, Sarlós Boldogasszony titulusú templomban vagyunk, és ennek a Betlehemét láthatjuk. A mi hagyományaink szerint az adventi időszakban nem áll Betlehem, hanem karácsonykor kezdődik, akkor tudjuk bemutatni ezt a jelenet sorozatot, amelyet visszaemlékeztet bennünket, és fölidézi azokat az eseményeket, amelyeket tulajdonképpen ünnepelünk. Szent Ferenc atyánkra vezethető vissza a Betlehem állításnak a hagyománya. Szent Ferencről annyit kell tudnunk, hogy ő maga csodálta a megtestesülésnek a nagy titkát, és számára ez egy szinte kinyilatkoztatott újdonságként hatott, amikor ennek a mélységeit átélte. Olyan intuíciója, megérzései voltak, amelyek arra ösztökélték, hogy a Betlehem jelenetét megörökítsen. Ez nem csupán egy ilyen nosztalgia, gyermekes gondolkodás és érzület volt benne, hanem tulajdonképpen teológiai mélységei vannak ennek a Betlehem állításnak. Krecsó nevű helyen volt, ahol neki volt egy jótevője, egy gazdag úr, akinek a birtoka a városon kívül esett, és ott egy barlangba állította föl Szent Ferenc, ahogy az életrajzírója leírja, hogy szerette volna látni a maga valóságában kiszolgáltatott mi voltából az Isten egyszülött fiát, aki megszületett és közénk jött. Az idei Betlehem, meg aztán a karácsony ünnepség egy kicsit koparabbra sikerül, és várhatólag a szokottnál egyszerűbb lesz. Éppen a külső körülmények miatt, a vírusos megbetegedések, amelyek az embereknek a szívét megszorongatja, és aggodalmakra ad okot. Annak ellenére, hogy most leegyszerűsödnek az ünneplésnek is a körülményei, a lényeg azért megmarad. Nevezetesen az, amire Szent Ferenc atyánk ráérzett. És éppen ez a döntő mozzanat, a megtestesülésnek a titka, hogy az Isten számára az ember nem egy mellékes körülmény, nem egy mellékes valóság, hanem annyira fontos, hogy elküldi egyszülött fiát. Az isteni szeretetnek a kiáradása az, amikor megjelenik az Isten fia és ember léles közöttünk. Ez az igazság a életrajzíró megjegyzése szerint, mintha a feledésben merült volna még a keresztény embereknek a gondolkodásában is a gyermek Jézus, akiben megjelenik közöttünk az Isten fia. És Szent Ferenc atyánknak az a gesztusa, hogy Betlehemet állít föl, és ott ilyen körülmények között ünnepli a karácsonyt, ahol összegyűjti a környékbeli lakosokat, ott vannak vele Ferences testvérei, és fölidézi azt a jelenetet, amikor a jászolban az állatok között ott van az Isten fia, és egy gyermeket helyeznek el, megtörténik a jászolba helyezés, szertartása, így is mondhatnánk, és Szent Ferenc abban gyönyörködik, hogy milyen egyszerű körülmények között jelent meg az Isten fia a mi Urunk Jézus Krisztusban. És azóta ez a hagyomány él. A gyermek Jézus, az Isten egyszülött fia ott él a keresztény gondolkodás középpontjában. Az igazság, amely lenyűgözi az emberi gondolkodást, és minden isteni nagy tettnek, amely megmutatkozik az ember életében, ennek a gyökere, az alapja,
hogy az Isten fia egy lett közülünk, emberré lett. És valahogy úgy képzeljük el, erre szabad megengedni a fantáziának a működését, minthogyha a mennyei Atya Jézus Krisztusban átölelte volna az egész teremtett világot, és ölelő két karja közé odaszorul az ember is. Tulajdonképpen ezt a gesztust jeleníti meg a Betlehem. Igen, ott van a gyermek, ott van annak az édesanyja, ott vannak az emberek, akik tiszteletüket teszik, pásztorok, majd később jönnek a három királyok. Ott van a teremtett világ, mert a teremtett világnak a része lett az Isten fia, amikor megjelent közöttünk. És akkor itt látjuk a Betlehemben megelevenítve, megjelenítve az emberiségnek az erőfeszítéseit, az emberi munkának a különböző megnyilvánulásait. Itt látunk egy kutat, amelyik működik, itt vannak a tűznek a nyomai, amely tulajdonképpen az emberi kultúrának, kezdeti kultúrának nagy eseménye a tűzgyújtás. Itt vannak az állatok, itt vannak a növények, fölvonul minden, ami a teremtett világnak a része, és jelképesen ez a Betlehem mindezt megjeleníti. Természetesen van itten nosztalgiázás is, van itten gyerekek számára is látnivaló kis madárkák, szépségek, kerti gyönyörűségek, aztán nyuszi, és így tovább a bárányok, természetes, hogy itt vannak, és ők jelenítik meg a teremtett világnak a különböző jelenségeit, és természetes, mint összpontosul mindenkinek a tekintete a jászolra irányul, ahol ott van a mi Urunk Jézus Krisztusnak a jelképe, az a gyermek a jászolban. És így ünnepel az egész világ, amikor Betlehem be van mutatva, és ennek az ünneplésnek mi is részesei vagyunk ma, és tulajdonképpen az a szeretet, amelyik megmutatkozott, az a gesztus, amelyben az isteni szeretet kiárad a földre, bennünket is erre figyelmeztet, hogy a mi életünk az nem jelentéktelen, nem mellékes. Az emberi szeretetnek a nagy műve az valami az Istentől kapott örökségünk, és Jézus Krisztusban az megtestesül az ő gesztusaiban, tanításában, életpéldájában, kezdve a betlehemi egyszerű születésnek a körülményeit is beleértve. Itt kezdődött ez az isteni mű, amely aztán a megváltás művében teljessé válik, illetve a föltámadás által. Tehát itt nagy ünnepi részvétel van, itt látjuk a Betlehemnek a hátterét, az a festmény, amely mutatja, hogy hogyan kapcsolódott össze az ég és a föld. Az Isten lenyúlt az ember életébe, és átölelte az egész teremtett világot Jézus Krisztusban. Hát ennek az ünneplésére készülünk, és a külső, talán nehezebb körülmények között is, bárcsak ez az emberi szíveket ma is fölmelegítené, és nem csak nosztalgiázunk, nem csak visszaemlékezünk, a sok szívet melengető kis részletet tekintve és végig gondolva, hanem életünket is rá tudjuk tenni arra, amelyre az Isten fia rátette és példát adott rá, a szeretetnek a nagy művére. Erre irányítja a figyelmünket minden szeretetnek megnyilvánulása, minden ajándékozás, minden ünnepi ének, amely körülveszi a betlehemi kisdedet. Ebbe szeretnénk bekapcsolódni, és akik eljönnek ide megnézni ezt a Betlehemet, amit föl van állítva, talán innen ihletet kapnak, hogy ők maguk is átéljék, megéljék azt, amire az Isten meghívott bennünket. Köszönöm szépen a figyelmüket!